Nálam nagyon fontos, hogy a szolgálati kutyáim is ugyanolyan egészségesek legyenek, mint én, ezért ők is ugyanezen termékeket fogyasztják, hiszen az év 365 napjában őnekik is rendelkezésre kell állni, és a legjobb teljesítményeket kell nyújtani életmentés közben. A kutya ezt önállóan eszi, tehát nem kell rákényszeríteni, hanem jó ízűen saját magába szereti szedni. Szeretném megemlíteni még a másik terméketeket is, mert nem csak a szolgálati kutyák fontosak számunkra, hanem maga az állatvédelem is, hogy mentett kutyák egészségügyi állapotával is szeretünk foglalkozni, és van most egy idősebb rottweiler kutyánk, aki súlyos daganatos problémákkal küzd, és az ő egészségügyi állapotát is tudtuk segíteni ezen készítménnyel. Természetesen nem állítom, hogy meg tudtuk gyógyítani, de állapotát tudtuk stagnálni, tehát további boldog éveket tudunk még számára biztosítani. Nagyon fontos elmondani ezeknél a készítményeknél, hogy nálunk a gyártás technológia során nincs különbség az emberi és a kisállatvonal között, tehát ugyanazokból az alapanyagokból, ugyanazzal a minőséggel készülnek a készítmények. Nyilván egy kisállat kevesebb hatóanyagot igényel, mint az emberi szervezet, de a fő profilja ezeknek a készítményeknek is a gombákból kinyert bétaglükánok, amelyek az immunrendszerüknek az üzemanyagai, és az összes többi hatóanyag, ami a gombákban megtalálható, gyulladáscsökkentő hatóanyagok, izülettámogató hatóanyagok, olyan hatóanyagok, amelyek megvédik a szervezetüket a különböző fertőzésekkel szemben, illetve az allergiás tünetek csökkentésében van óriási jelentőségük, és akkor kiemelném az Oncovet nevű készítményt, amelyet a daganatos rottweiler kutyus is fogyaszt. Ez a készítmény a kínai gyógyászatban alkalmazott, daganatterápiában alkalmazott vezető gyógygombákat tartalmazza, mint a lepketapló gomba, tehát a Trametes versicolor, a reishi gomba, a shiitake gomba, és a maitake gomba. Mindegyik gombafajnál igazolt tumorellenes hatások vannak, ezért a kínai medicina gyógyszerként alkalmazza őket. Mind a humorális, mind a celluláris immunválaszt serkentik, de elsősorban a citokin rendszeren keresztül fejtik ki a hatásukat, tehát az immunrendszernek a hírvivő rendszerét aktiválják, és ezáltal az immunrendszert arra sarkalják, hogy felismerje a daganatsejteket, tehát nem a készítménytől fog elsősorban az állat meggyógyulni, hanem az immunrendszere fogja meggyógyítani, és minden mellett gyulladáscsökkentő is, és a bélflórájukat is támogatja valamennyi készítményünk, ami úgy gondolom, hogy kutyusoknál nagyon fontos a bélflóra. Ez a legfontosabb egyik történet, hiszen mindig ebből tudjuk látni, hogy egészséges a kutya, avagy valamilyen problémája van, és én még szeretném elmondani a termékekkel kapcsolatban, hogy én soha nem adnék olyan terméket a kutyának, amit saját magam nem próbáltam ki, úgyhogy én ugyanúgy kipróbálom az állati terméket, mint az emberit, ízvilágában nem tudok különbséget tenni, de a kutya azt tud tehát, hogy ő is tökéletesen szereti ezeket, és kényszer nélkül tudja megenni, illetve fogyassza. Nem lehet túladagolni a készítményeket, tehát ezek bioalapanyagokból készülnek, nem tartalmaznak semmiféle szintetikus anyagot, úgyhogy ha kicsit többet is eszik belőle az állat, akkor se lesz semmi baja, viszont az egészségéhez mindenképpen hozzájárul. Jelen korunkban sajnos nem mondhatjuk el egyértelműen, hogy ami a természetből származik, az abszolút biztonságos, hiszen 40-50 évvel ezelőtt, amit az emberek levettek fáról gyümölcsöt, biztos, hogy egészséges volt, azonban jelenleg a környezetünk az tele van mindenféle vegyszerekkel, nehézfémekkel, a levegőből, a csapadékból, a talajról sajnos rákerül a zöldségekre, a gyümölcsökre, és hát nyilván ez a szervezetünkre és az immunrendszerünkre komoly hatással van, a húskészítményekről nem beszélve, és hát nyilván egy sportember, aki rendszeres edzéseken vesz részt, és a szervezete komoly kihívásokkal küzd, egyáltalán nem mindegy, hogy hogyan táplálkozik. Nándor, te hogy táplálkozol? Igen, én is nagyon fontosnak tartom ezt a táplálkozás kérdését, hiszen aki nem 100%-osan táplálkozik, az már is hátrányba kerül egy versenyen. Tehát gyakorlatilag én mindenkinek azt tudom javasolni, illetve azt érzem saját magamon is, hogy a növényi táplálkozás irányában érdemes nyitni, illetve az ultra feldolgozott termékeknek a mellőzését javaslom mindenki számára. A természetes alapanyagokat vennénk figyelembe, akkor sokkal egészségesebben tudnánk
értékelni. Nagyon-nagyon fontos ez az étrendkiegészítők esetében is, hogy egyáltalán nem mindegy, hogy ez milyen forrásból származik, és kiemelve a biofolyékony gomba kivonatokat, itt szeretném elmondani, hogy nálunk egy nagyon szigorú minőségbiztosítási rendszer működik, és nagyon fontos a gyártói transzparencia. Tehát a fogyasztó az igenis győződjön meg arról, hogy az adott étrendkiegészítő, illetve a benne lévő alapanyagok, amikből készül, az honnan származik. Nagyon fontos a biominősítés, nagyon fontos a minőségbiztosítási rendszer, a HACCP rendszer, és az, hogy a készítmények, amelyeket szedünk, azok a törvényi előírásoknak megfelelően kerüljenek forgalomba. Az, hogy biogombából készül egy termék, az nem azt jelenti, hogy 100% biokészítmény, a gyártás technológiának is biónak kell lennie. Magyarországon 2 tanúsító szervezet működik, a Biogarancia és a Biohungária. Az általuk tanúsított bioüzemek állítanak elő bioétrendkiegészítőket. Nagyon fontos, hogy győződjünk meg a készítményeknek a biztonságosságáról. A Naja Forest biofolyékony gomba kivonatok és a gyógynövény kivonatok bioalapanyagokból, biogyártás technológiával teljesen ellenőrzött körülmények között készülnek, semmiféle szintetikus anyagot nem tartalmaznak, így igazából az alkalmazásuk, az mondhatjuk kortalan, tehát egészen a fiatal kortól az időskorig lehet ezeket a készítményeket alkalmazni. Ezt meg tudod erősíteni? Természetesen meg tudom erősíteni, hiszen 13 éves lányom ugyanúgy versenyzik, mint én, és legközelebb ő is el tudja mondani a véleményét. Ha jól tudom, akkor egy versenyre készülsz, amelyet a Naja Forest szponzorál termékekkel, és az ott szereplő versenyzők kapnak egy egészségtámogató csomagot általad. Mi is ez a verseny pontosan? Természetesen jól tudod. Március 28-án lesz a magyar bajnokság, illetve Hungarian Open, amely egyben a világbajnokságnak a kvalifikációs versenye is. Én, illetve a gyermekem több számba is indulunk, 12 perces rövidebb számba, félórás félmaraton számba, és köszönjük szépen a támogatásotokat a versenyzők nevében is.